Pirner Alma striptease világbajnok az edző, Kollár Betty üzletasszony pedig a tanítvány. Betty miután hazamegy és leveszi a kis kosztümöt, ami a munkaruhája, rátekeredik a rúdra, és addig le sem jön róla, amíg tökéletesen nem csiszolja a mozdulatait. Napi 8 órában komoly üzletasszony, amikor csak is a feladataira koncentrál. Esténként viszont a kis kosztümöt topra és rövid nadrágra váltja, a számítógép helyett pedig a rúd a fő munkaeszköze. Kollár Betty rúdtánc világbajnokságra készül, amit Amsterdamban rendeznek meg hamarosan. Ez a sportág itthon meglehetősen újnak számít, és véletlenül sem tévesztendő össze az erotikus rúdtánccal. Az égvilágon minden izomcsoportot megmozgat, olyat is, amit soha nem gondolna az ember, mert például egy felülés a rúdra az a belső combokat, fenékizmokat és a mély izmokat is megmozgatja, tehát nagyon jó sport, mert a fejed bubjától a talpadig minden izmon végigmegy. Ezek a mozdulatok óriási erőnlétet igényelnek, mivel Bettynek a teljes testsúlyát kell megtartania. A lány 2 év kitartó gyakorlás után jutott arra a szintre, hogy a legnehezebb elemeket is ma már könnyedén hajtja végre. Csak egy tért kulccsal fogom tartani magam, és az egész testsúlyomat. Pillanat, kicsit nehézkes belemenni is. Tehát egy térthajlat, egy tért támasztás és egy lábkulcs az, ami a teljes testsúlyt megtartja. Ne legyen benne az, hogy a vállad tudod előre billented, ne legyen benne egy ilyen, hanem próbálj meg arra törekedni, hogy végig homorú háttal gyere föl, sokkal szebb. Pirner Alma a rúdtánc hazai nagykövete egy versenyen figyelt fel Betty tehetségére, és azonnal felajánlotta neki, hogy táncművész kollégái segítségével felkészíti őt a világbajnokságra. Benne pont az a különleges, hogy vékony, nagyon hajlékony ehhez, és nagyon könnyeden, mintha csak repülne, úgy mozog a rúdon, és ez szerintem nagyon esztétikus és szép. Betty, ami a felkészítést illeti, talán jobb kezekben nem is lehetne. Alma ezzel az előadásával 2 éve striptease világbajnokságot nyert, vagyis pontosan tudja, mi a siker titka. Betty ebben az irodában dolgozik, ahol férjével együtt ingatlanokat értékesítenek, elsősorban külföldiek részére. A néha monoton munkát jól kiegészíti a rúdtánc, és Robertnek sincs ellenére felesége hobbija, sőt. Melyik férfi nem örülne ennek, ha barátnője hazaállít azzal az ötlettel, hogy ő most rúdtáncolni fog, tehát örültem, de nem vettem ilyen komolyan. Utána megrendelt magának otthon egy rudat, elkezdett vele gyakorolni, és én is meglepődtem. Az ifjú feleségnek most már nem csupán tanítják, hanem ő maga is oktatja a rúdtánc fortéjait. A nyakatekertnek tűnő mutatványokat állítólag kitartó edzések árán bárki elsajátíthatja. Betty már megtette, 2 hét múlva Amsterdamban bizonyítja majd.